Sziasztok! Ez volt életem legbizonytalanabb beköszönése. Jó régóta nem láttam ilyen kamerát. Jó, igazából ez az LPS először lát kamerát. Sziasztok! Szóval, én lenni egy új LPS videós. Nem tudjátok, mi az az LPS? Google jó barátod, ugye tudod. Szóval, itt Jaden, itt én Jaden. Ő Kozmo. Ó, faszom fókusz. Jobban beállítottam a kameraszöget. Jó ez a háttér? Jó van, ez így. Sziasztok, itt Jaden, és ez az első videóm YouTube-on. Nem, ez egy hazugság. Nem ez az első videóm YouTube-on. És még csak nem is az első LPS videóm YouTube-on. Sziasztok, Jaden vagyok, és ez itt az első videó a csatornámon. Fasz. LPS videókat fogok készíteni és feltenni erre a csatornára. Többnyire azt hiszem sorozatokat, legalábbis úgy gondolom, hogy én a sorozatokat könnyebben tudom gyártani, mint az ilyen beszélgetős videókat. És lehet, hogy még lesz LPS unboxing, ha még kapok új LPS-eket, meg utazás vlog esetleg, biztos, főleg a nyáron. Én vagyok Jaden, a kamera mögött. Ő pedig itt a fő LPS-em Kozmo. Ez a spániel, akinek még nincs neve, mert amúgy a tesómé, és tesóm még nem adott neki nevet. Ez a kaméleon. Az ő neve Pedro. Ez a macska. Az ő neve Harper. Ez a hal. Az ő neve April. És ez a krokodil. Az ő neve Mána. Ő amúgy nem 7. generációs LPS, hanem azt hiszem 5,5-ös. Szóval ő régebbi. Amúgy írjátok meg a véleményeteket erről a háttérről, meg így amúgy az egész stúdióról, amit itt most kb. 5 perc alatt berendeztem. Ha itt fent van, akkor egy ló jobb. Inkább maradjon lent. Kannibalizmus. Véletlenül az arcomba világítottam és kiégett a retinám, de nem baj. Szerintem ez a videó ennyi lenne. Unalmas voltam. Sziasztok! Hogy kell ezt leállítani? Ups, nem így.